vagyok. Az első videót megcsinálom magyarul. Ja, sziasztok, én Legend vagyok, és kezdünk akkor fatvágni. Jó. Na. Vágok én is egy kis fát. Nem kicsit, sokat. Török. Mind a török. Török vagy török? Nem tudom. Nekem jött. Én török, nem török. Jajjá. Kiadhatnának majd új verziót még Minecraftról. Ja, alig várom legyen be. Redstone végre. Ja. Van-e most? Nincs meg Redstone. Nincs. Csak redstone block, csak az nem megy. Az nem Redstone is van, csak nem lehet sajnos letenni. Meg piston is jól jönnek. Ja. Meg ilyen dolgok. Minden olyan számítógépen van. Úgy hallottam, hogy 12.0 az július 27-én vagy 29-én lesz. Annál addig várhatunk. Ma hányadika? Hát ez könnyen, nem tudom. Valaki tudja, kommentbe írja meg. Előre is kösz. És ha megnézzük aztán, de azért nem. Jó, én akkor is nézem a kommenteket, hogyha nincs is. Ja, legalább lesz, mivel szórakozunk. Kiírja meg, hogy hányadikán volt. Ja. Na kicsit álljál le, Vultarex. Légy szíves. Miért? Történt egy kis problém. Ja, nem olyan nagy. Mindjárt visszajön, csak egy kicsi technikai dolog történt, de vissza is van Technikai jövő. dolog. Igen, Nem dolog, hanem probléma. mondjuk úgy. Nem épp olyan nagy. Nem olyan Ez a videó körülbelül egy olyan, 10 percet tart. igen, kb. Max 10 perc, max olyan 20 perc lesz, de nem lesz annyi biztos. Már 15. 2 perce játszunk. Na hát ez sajnál sok, de igen. Elég sok, hogy tudjad. 2 perc morivózkázti kell. Ja. Ha majd én, Legendar majd fog, és én fogok majd még gyártani farming szimulátoros sorozatokat, persze, tehát telefonos farming, a FS14-es sorozatokat, tehát farming szimulátor 2014-es sorozatokat, de az balickán lesz multi, na meg ilyenek. Jó. Én is fogok csinálni. Majd egyet még lehet, hogy ma felrakunk még, vagy egy-két Minecraftos sorozatot, vagy, és minimum egy. Farming szimulátor vagy a Még Minecraft. Ja, az a kettő lesz egyelőre. Egyelőre. Aztán majd lesz... Nem is a- nagyon tudom még miket rakja. Ja, még biztos lesz pár Minecraft videó. is. Ja. Jó, ez csak ilyen survival. Ja, kicsi multi is kell. Hát most, jó. Azért tettünk most, nem akartunk mi is gépes valamit felrakni. Ritkán szoktak felrakni magyarul Pocket Edition-t. Ezért rakunk most mi. Jó. Na, itt jó van, hát itt, na. Mit csináltam? Ja, ide tettem. Hol legyen a házunk? Úgy elmentem, se tudom hol, vagy látlak, majd oda meg hozzád. Valahol keresünk egy ilyen tisztást, nem tudom. És Nem hol vagy? Én jövök feléd. Hol vagy? Jövök, arra maradj ott. Én itt vagyok az inventorimban. Inventoridba vagy? Na jó, na itt vagyok melletted. Ja, csá. Itt vagyok a hátadnál. Hát keresünk valahol egy tisztást. Ott ott nincs biztos. Itt ne, gyere, itt van egy tópart. Tópart? Hol? Ja, itt a nevemet látlós köves. Jó, nem csak a nevedet Na, látom, ott van hanem- túlfelül, gyere, ússzunk túl. Milyen baggon volt az a vég. Miért, mi lett? A félvilág eltűnt, vagy sem a félvilág itt van, de... Jó, van 84 szám. Az cool. Na, ide csinálunk egy házat. Itt kivágunk kicsit még a fákat, ide csinálunk egy házat, ha? Jó, szerintem milyen legyen? 8x8-as? Na, vagyok, az így jó. Ja, Meg itt még elkezdek vágni pár fát. jó. Készítsd el. Még vágok én is fákat. Közben megnéztem, mennyi perc amely a videó, 4 perc amely már. Úgyhogy, ja. Kemények vagyunk. Ja. Hát, na. Érdekes. Jó, lehet, hogy ma még lesz videó.
Hát biztos, hogy még lesz még egy videó. Jó, hamarosan nem lesz olyan. Hát egy olyan, nem sokan Legyen, de nem lesz olyan sok videó túl hamar. De lehet, hogy holnap is lesz vele. Nem 100%, hanem 99,9%. Hát igen, az egy 100% kapsz, hogyha nem megyek el valahova. Ja. Akkor maxolat jövök. Ja. Átjössz te vagy átmenjük én. Ja, egyet el is gyere át. Ja, egyet jövök én is. Állatok van net? Ja. Majd logikus. Hát jó, másképp nem lenne tehetség. Te hol vagy? Én itt vágom a fát, ahol akarok csinálni a hátat annak a közelébe. Ja. Remélem, nézzéket nem fogjuk szabadni ezek a fehér pontok, azért vannak ott azok a pontok, hogy lássátok ti is, hogy hol nyomom meg a telefont. Ha akarom például 3 ujjamat, akkor most rá. Most 3 ujjamat mutassák a pontok. Igen. Hát igen. Nekem 5 pont. Ja, 5 ujja van. Mindenkinek. Nekem 6 ujjam van, megmutassam? 1, 2, 3, 4, 5, és itt a 6. ujjam. Lássátok? 6 ujjam van. Nem biztos látszott a 6 ujjam, de na. Nekem van. Ha nem látod, akkor szóljatok. 1, 2, 3, 4, 5 és 6. Na, ő 6 ujjas. Vagy csak 5 volt? Nem tudunk számolni. Legends of the Games. Na, hát na. Nem games, hanem gamers. Láttam az előbb a napot, de durva volt. Na, akkor elkezdem. Mi volt ez? Nem tudom. Te öttél meg, vagy én üttelek Bocsánat, meg? azt hiszem te engem. Vagy én téged. Igen, neked nem tudod életed. Én kaptam át a fát. Olyan sok fád van? Hát, jó. 64-szer 16. Na, én kezdem építeni akkor a házat. Egy házba lakunk, ugye? Igen, egybe. 2, 3, 4. Adjak fát. 4 van itt. Azt tudom, valaki ott maradt egy kicsi. 3, ugye 3 van itt, vagy 4. Akkor startból teszem be a craftingot ide a sarokba. 5, oké, 6, Craftolok én. 7, Jó. 8, oké. 7, 8, 1, 2, 3, 4. Jó, bocsássatok meg, hogy öt. nem craftolok 6. sok. Ó, megint jön egy fát. Gyere, valaki ezt a fehér fát innen. Én? 6, igen. De én most craftolok. Nem baj. De baj. 7, és itt lesz a 8. Feljutom mindazzel, hogy ezt hiszem. Jó, jövök. 1, Törni. 2, Jó, kitöröm. 3, 4, 5, 6, Egy kicsit szakadozok. 7, 8. Most én nem szakadozok, az előbb mindegy. 1, 2, Magadban nem tudtál 3, volna 4, számolni? 5, nem. 6, 7, 8, nem, magamban nem tudok számolni, én idétlen vagyok. Én nem. Azután vagy itt. Nem az enyém, hanem a tiéd. Na jó, Ja, ki van áskó? hát rakjuk fel. 3 blokk az elég, nem? 3? Hát, mert a 2 blokk lesz bent. Igen, 3 az elég. 3 blokk. Szerintem tegyél 4-et. Jó, úgyis annyi fán. Tegyél 4-et, hogy tudjunk szökni is. Pattogni, mi? Ja, ne tudjanak csapdálni. Istenem. Ki kell vágnom azt a fehér Az fát, oda. pedig semmi értelme nincsen. Azt a mindent. Főleg mennyivel a videó? Már 9 percre megyünk, hogy lassan már mindjárt vége lesz a vidinek. Hát szerintem ebből a videó addig fog tartani, hogy megépítjük a házat, hogyha kicsit let's go. Jó, megépítsük a házat. Akkor ennek a videónak a vége, és akkor most ebből is kezdjük, utána ebből már az újat. Hát szerintem ezt egyszerre rakjuk fel, szerintem igen. Jó, én készítek. Hány ajtó lesz? Egy Egy elég, már egyen be tudunk jönni, ha nem leszünk részegek. Jó. Mint Playson. Vagy mint Trevor. Ja. Most hogy jövök innen? Hát valahol raksz egy ajtót, és kész. Ja, múltkor nem tudom, játszottam egyik barátom, a multisztunk, nem vettük fel videóra akkor. Olyan lag történt, hogy
Nem hittem el, ott voltam, és egyszer, amíg kiléptünk, visszaléptünk, és a házamnak a fele nem volt meg, és nem volt meg az ajtóm. És akkor így elkezdtünk kiabálni, hol az ajtóm, annyit rögtünk azon, hogy fú. Majd még lesz, a next de mondja a videót, de nem hiszem. Ha le van, akkor felrakom azt is ilyen. Nem tudom minek, nem tudom mi lesz a neve annak. Na hát, például legyen. Ennek nem tudom, mi legyen. na majd kitalálok valamit max. Akkor legyen, de széttöröm ezeket a kézbakostákat itt. Oké. Na, dúj. Jó, akkor először teszek fel egy ilyen Na. multiplayeres epizódot. Asszony. Hát, Ja, várj már, ja, nem volt semmi. hát nekem ilyen max ilyen 3-4 részes epizód lesz ez. Na, nem tudom. Ha lesz annyi, mondom. Inkább Farmingból lesz. Nem, Farmingból csak egy. Berakni a Farming gameplay, az annyi, ez kész. Gameplay. Hát ilyen egyedül leszek legtöbbet, egyedül fogok farmingolni. Legtöbbször. Hát ha már farmingozok, akkor mi ne vigyem fel videóra. Most ez sokat. Azért. Na már 11 perc, 23 másodperc a videóból. Jó, kit érdekel. A YouTube-ot talán. Hühe. Na jó, ma hagyjuk. Van? Mióta van nekem? Ja, tényleg. Ezért csináltam, hogy csomó cuccot sem vette részre. De nem. Azt, amilyen fehér fákat se elfelejtettem. Aztán, hogy vágtál, de most nézd, beragadt. De beragadt a játék, magától üt. Ez az, nem nyúlok hozzá. Ez mi? Hát, én el tudjam valami. Valami lag biztos szerintem. Lag vagy bug. Vagy bug, vagy lag, nem tudom, nekem 8. De ez valami baja van. Nem 8. Akkor 9. Jó, akkor széttöröm a Most én földet kezdtem. és... Én kezdtem laggolni. Hú. Megoldom, mert érzékenyebbre fogom. laggolok. Na most már nem. Jó, crafting alá is teszek. Hogyha valaki bejön széttörő a craftingot. Ide nem tettek. De segítsél építeni. Ha volt arra, elkezd, gyere. Hova? Építeni. Jó, segítsek a tatőnél. Ja, majd idétlenkedek. Ami lelógja a fadarab, azt vág lesz, kész. Ennyit kell csak. Jó, végezzek a tatővel is meg. Ha végeztünk a tettével, majd megyünk Szabira. És egy kicsit a sorozatnak egy olyan 10 perc, múlva még csináljuk a másik sorozatot. Jó, kell nekünk egy. Második része. Hát ez szerintem 5 részes lesz. Nagyjából. Jó, szerintem addig lesz a rész, amíg lesz egy gyémánt csákány, gyémánt. Nem lesz egy gyémánt cuccunk addig a marad a rész, de nem hiszem addig el tudnánk vinni. Szerintem azért jó sokkal már hamarabb befejeződik. Na jó, hát akkor gyere, köszönjük el. Hé, még nem, a földet nem csináltuk meg. Ó, hát hagyjuk, most ezt megcsináljuk. Megcsináljuk a földet, még a videó. Jó, aztán nem tudjuk felrakni a YouTube-ra, aztán nézhessük. Ja. Nem. Én rakom is, te csak lássad. Kell fa. Nekem nem, sokan. Nekem is. Hoppá, lássuk a föld alá. Na raggolj! Na, De hogy érted, hogy nem tudjuk feltenni a... Ja, nem így csináltam. Ösvény. Ne, ösvény. hol? Igaz? Itt ne. Hol állok? Ne? Ja, látom. Ösvény. Ja. Most jött be ebbe az új verzióba, hogy ha egy lappától egyet ütsz a földre, akkor ilyen aranyszínű lesz. Igen, Igen, ilyen aranyszínű lesz. Nem tudom, de csak akkor a fű van rajta, másképp nem. fű. Miért mentél el? Azt hiszem, na jó, igen. Na jó van. Na akkor köszönjünk el, most már úgyis kidobott a játék. Na hát akkor sziasztok!